občianske združenie Pierdo pod záštitou primátora mesta Šamorín vás srdečne pozýva na celodenný rómsky kultúrny festival pod názvom Ty len tancuj, kým ti hrám. Všetkých vás srdečne pozývame dňa 27. júna na hlavné námestie do Šamorína. Hello mindenkinek! Sok-sok szeretettel várunk benneteket egy fergeteges és egésznapos kulturális roma fesztiválra a Somorjai főtéren, melyet a Pierdo polgári társulás a Somorjai polgármester védnöksége alatt szervez június 27-én. A címe Gyere táncolj cigánlány! Tak Erika, čo nás čaká na rómskom kultúrnom festivale? Povedzme všetkým, odkedy sa môžu zúčastniť tohto úžasného podujatia. Szóval, ha egy ilyen posztert láttok Somorján, akkor pontosan szét van írva, hogy mi is vár rátok. Takže od 8:30 začíname, čiže od 8:30 ráno a budete si môcť vychutnať súťaž vo varení rómskych jedál. Fél 9-kor már mindenkit várunk, hiszen roma ételek főzőversenyével kezdünk majd. Nebudú chýbať ani detské hry našich rodičov. Hagyományőrző gyermekjátékok. Alebo jazda na konskom koči po meste. Lovas kocsik is várják, nem csak a gyerekeket. Predstavenie hudobných nástrojov. Hangszerbemutató. Výuka rómskych tancov. Roma táncoktatás, oda bemegyünk, nem? A určite, samozrejme, ale ja navštívim aj veštkyňu, takže dámy, páni, ak si chcete dať niečo vyveštiť, určite prídite. Vár rátok egy jósnő, és fogjátok tudni, hogy mi is vár rátok még a közeljövőben. Nebude chýbať ani výstava obrazov svetoznámych rómskych umelcov. Képkiállítás világhírű roma művészekről. Rómske tradičné remeslá. Roma mesterségek bemutatása. Takisto voľná konverzácia za okrúhlym stolom. Hát egy szabad beszélgetés a nagy kerekasztalnál is. Premietanie rómskych filmov. Roma filmek vetítése. A ukážka tradičných rómskych jedál. És hagyományos roma o ételek 12:30 bemutatása. bude hlavné námestie plné rôznej hudby, rôzneho štýlu, rôznorodé. No a tam si môžu prísť na svoje všetci umelci, ktorí vystúpia. Szóval fél egytől Somorja élni fog, hiszen egyszerre 5 helyen különböző, fantasztikus zenei stílusok fognak majd játszani, olyan zenészekkel, mint Sándközi Pál és cigánzenekara. Kulač Band, Déjà vu Strieženec Dávid és Szabornod. O 14. hodine sa na vás teší Šamorinčanka, kráľovná cigánskych piesní Monika Rigo a takisto aj host z Maďarska Body Csabi. Ami nagyon fontos, délután 2 órakor vár mindenkit sok szeretettel koronázott cigándalok énekesnőjel, nem más, mint a Somorjai és a mi mindig mosolygós Rigó Monikák, sztár vendégünkkel Magyarországról, Body Csabival. Festival a pódium bude skvelý a plný muzikantov a dobrej hudby, takže nenechajte si ujsť tento jedinečný okamih. A takisto večer na vás čaká jedinečná kapela Rondo, ktorá vás pozýva do tanca. A nagy színpadon még sok fantasztikus zenész és énekes fog majd fellépni, és este a táncmulatságra vár benneteket nem más, mint az egyedi Rondó zenekar. Tešíme sa na vás, moja kolegyňa Erika És Inka.